Bocsánat! Gyere, Mirella! Legyenek kedvesek leszállni a kordonról. Gyere, szállj a kordonról! Szálljatok le messzre! Szállj le messzre! Szállj le messzre! Mindjárt visszarakják. Visszaállhatod, drágám. Álljatok vissza. Gyere, új beütőn a csalábához. Gyere. Szabad lesz egy műtyürkét. Figyelj! Figyelj a katonát. Nem akarod, jó? Akkor Tisztelt emlékezők! Ünnepségünk zárásaként énekeljük el közösen a szózatot. Tisztelt Hölgyeim és Uraim! Köszönjük, hogy részvételükkel megtisztelték ünnepségünket. Felkérem a városvezetőket, hogy fáradjanak a Városház téren felállított tribűnre az alaki bemutató megtekintésére és a díszalegység fogadására. A katonai parádé résztvevői: a Magyar Honvédség Dánielfi Tibor 205. légvédelmi rakétaezred díszalegsége, a Széchenyi István Egyetem Veres Péter mezőgazdasági és élelmiszeripari technikum szakképzőiskola és kollégium Győri lovas nemzetőr díszszakasza, és a 9. gróf Nádasdy Ferenc hagyományőrző huszárbandérium. Kezeld. Messze láttam a huszároknak ott van az a robogók. Tényleg igazán. Azok a robogók. A robogók, a zöld jönnek. Azért ne dőlj nagyon előre, nehogy előre. Jönnek a kékek. Nézd csak, jönnek a pacik. Jönnek a lovas. Vigyázz!
Hát mégsem vagyunk jó helyen.